Though my soul's so weary, when troubles come and my heart burdened be, and I am still and wait here in the silence until you come and say a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Foglaljanak helyet. Kedves Szélpár Mónika, András Mónika és Szélpár József! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a házasságkötés minden résztvevőjét, külön köszöntöm a mennyasszonyt és a vőlegényt. A világon mindenütt a legszebb események közé tartozik, amikor két egymásra talált boldog szív örök hűséget fogad, szövetséget köt a szépre, a jóra, egy igaz, boldog életre. Néhány tavasz, nyár, ősz és tél váltotta egymást azóta, hogy egymásra találtak. Ma már egyértelmű, hogy ez a találkozás nem csak az elmúlt együtt töltött idő, hanem a további életük meghatározója is lett. Mert valóban a házasságkötés két ember életének egyik legfontosabb elhatározása. A döntés, amit a szertartás során kinyilvánítanak, további életük alakulását határozza majd meg. Az ember életében a személyes élmény a legfontosabb, és ez a mai nap ünnep. Ünnep önöknek, családnak, barátoknak. Ünnep, mely egységbe foglalja az emberi létezés két különböző oldalát, a komolyságot és a boldogságot. Boldog, mert két ember összetartozása mindig örömöt kelt, és komoly, mert mély, mögöttes tartalommal rendelkezik. Kedves jegyesek! Juhász Gyula költő egyik verséből vett részlettel szeretném köszönteni önöket ezen a szép napon. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavasznak. Ó nagy nap, szép nap, légy örökre áldott, hozz új fényt, új dalt, új világot. Kedves jegyesek! Házasságkötési szándékokat a törvényben előírt módon bejelentették. És most önök megjelentek előttem Budapest főváros 14. kerület Zuglói polgármesteri hivatal anyakönyvvezetője előtt, azzal a szándékkal, hogy egymással házasságot kössenek. A bemutatott okiratok alapján megállapítottam, hogy házasságkötésüknek törvényi akadálya nincs. Létrejöttéhez már csak arra van szükség, hogy előttem és az itt jelenlévő két tanú előtt külön-külön, de egybehangzó igennel is kijelentsék ezt a szándékukat. Megkérem most önöket és a tanúikat, hogy szíveskedjenek felállni. Kijelenti-e ön, András Mónika, hogy az itt jelenlévő Szélpár Józseffel házasságot köt? Igen. Kijelenti-e ön, Szélpár József, hogy az itt jelenlévő András Mónikával házasságot köt? Igen. Egybehangzó kijelentések alapján megállapítom, hogy Szélpár Mónika és Szélpár József a polgári törvénykönyvből szóló törvény értelmében házastársak.
Most pedig megkérem Önöket, hogy a szóban elhangzott akaratot a házassági lapon az aláírásokkal is erősítsék meg. Elsőként a feleséget szólítom. Most a férjet szólítom. Feleség tagját hívom. Köszönöm. És a férj tagját várom. Köszönöm. Megkérem a tanúkat, hogy foglaljanak helyet. Kedves házaspár! A világnak szinte minden táján az egymást szerető emberek jegygyűrű, csillogó karikát húznak egymás ujjára. A két gyűrű jelképe a köteléknek, nemes és tiszta, mely a hűségnek, a szeretetnek és a végtelenségnek a szimbóluma. A gyűrű egy zárt kör, a kör pedig az örökké valóságot és a változatlan értéket jelenti. Legyen ez a gyűrű biztosíték arra, hogy életük végéig hűséges és szerető társai lesznek egymásnak. Most húzzák a gyűrűt egymás ujjára, melynek hosszú életen át őrizzék csillogását, és ha rátekintenek, róla mindig társuk mosolyogjon vissza. És most köszöntsék egymást, mint házastársak. Lehet tapsolni. Igen. Jelképek sokasága vesz körül minket. Jelkép a virág, a gyűrű, és jelkép az asztalon álló két képműgyertya is, mely az Önök életét jelképezi. Itt még külön-külön. De most kérem, hogy nyilvánítsák ki összetartozásukat oly módon is, hogy együtt lángra lobbantják azt a lángot, amely már a közös életüket mutatja. Foglaljanak helyet. Kedves házaspár! Ezekben az ünnepi és meghitt percekben most álljanak meg néhány pillanatra, és idézzék fel azt az utat, amelynek kiemelkedő mérföldköve a mai nap. A köszönet és hála percei is ezek. Azt a sok szépet és jót, szeretetet és áldozatvállalást, amit a szülőktől és a nagyszülőtől kaptak, lehetetlen most szavakkal megköszönni. De bármerre sodorjon is az élet, róluk soha ne feledkezzenek meg. Semmivel sem fejezhető ki méltóbban a szeretet, mint virággal, öleléssel. Elmondják, hogy köszönik az álmatlan éjszakákat, a simogató kezeket, az aggódó tekinteteket, a féltő, óvó, mindig jóra biztató szavakat. Kedves szülők, nagyszülők, legyenek büszkék gyermekeikre, hiszen bennük az Önök élete folytatódik tovább. Kívánom, hogy szülő és szeretetük egyengesse továbbra is gyermekeik útját, és sokáig erőben, egészségben segíthessék őket, hogy a további életük is olyan szép legyen, mint amilyen az eddigi volt. A
most pedig lépjenek közelebb a szülőkhöz és a nagyszülőhöz, és amit szavakkal nem lehet megköszönni, tegyék meg öleléssel. Sok boldogság, éljél sokáig, boldogan. Sokáig, fiam, nagyon sokáig. Ne hagyjátok el egymást. Adjál még egy puszit. Sok boldogságot, lányom, nektek. Éljetek sokáig így boldogan. Hogy áldjalak meg. Erre megáldalak. Jó Isten segítsen bennetek. Foglaljanak helyet. Kedves házaspár, az ember egy napon rádöbben arra, hogy az életben igazán semmi sem fontos. Sem az anyagi javak, sem a hatalom, sem az előrejutás. Csak az, hogy valaki szeresse őt igazán. A szeretet tulajdonképpen nem más, mint önmagunk odaajándékozása annak, akit szeretünk. Az érzését nap mint nap fokozni kell egymás szívében, hogy melegséggel, gyengétséggel tudjanak mindig közeledni egymáshoz. Hiszen ez az, ami élteti az embert, gazdagítja emberi értékeit és alkotásra készteti. Szereteten alapuló boldog házasság és a harmonikus családélet. Az önöket összekapcsoló érzés legyőzi a legnehezebb akadályokat is. Elsimítja a konfliktusokat, felszállítja a könnyeket, enyhíti a szívfájdalmát, erőssé és bátorrá teszi a házastársakat. Az igaz szeretetnek nem jellemzője a bizalmatlanság, de jellemzője a feltétlen bizalom, a hűség, az alkalmazkodó készség, a teljes odafigyelés a másikra. Azt kívánom önöknek, hogy az igazi szeretet jellemezze egész együtt életüket. Az imént kimondott igennel felvállalták közös sorsukat, melyben nem csak eddigi álmaikat álmodják tovább, de azok megvalósításáért is együtt fognak küzdeni. Liszt Ferenc örökértékű mondása legyen irányként önök előtt. Az ember csak akkor hatalmas igazán, ha tudja azt, hogy más ember is van körülötte, akivel gondolatát, érzelmeit közölheti. Mert valóban, az ember lehet bármilyen erős, okos, tapasztalt, egymagában, társ nélkül szinte képtelen megoldani a feladatokat. S ha megoldja is, kevésbé tud örülni annak, mert a megoldással járó örömöt nem tudja megosztani a másikkal. Kedves házaspár, az elmúlt időben önök megismerték egymást, alkalmazkodtak egymáshoz, közösen átéltek boldog és szép perceket. Ez alatt az idő alatt lehetőségük adódott megtapasztalni azt, hogy nagyszerű érzés tartozni valakihez. Valakihez, akivel minden gondolatot meg lehet osztani, akire mindig lehet számítani, és aki áldozatot tud hozni a másikért. Azt kérem önöktől, hogy bízzanak önmagukban. Bízzanak egymásban és az önöket összekapcsoló szeretetben. Bízzanak abban a szívben, mely sosem válik kővé, abban a szóban, mely sosem gyullad haragra, és abban az érintésben, amely sohasem utasít el. Kísérje el önöket ez az őszinte szeretet életük végéig. A házasság elnyekönnyű kivonat átnyújtása során pedig kívánom, mind a polgármesteri hivatal és mind a magam nevében, hogy ezek a felejthetetlen percek jelentsék egy örömökben, megértésben és boldogságban eltöltött hosszú házas élet kezdetét.